A Rozmaring táncegyüttes következik. Ők a Kanizsa táncegyüttes utánpótlás csoportja, csapata. Főleg a Miklósfai iskola diákjaiból verbuválódott a Kanizsa táncegyüttes utánpótlás csapata, tehát a Rozmaring táncegyüttes. Ők egyébként még mindemellett a Farkas Ferenc Zene és Aranymetszés Alapfokú Művészeti Iskola növendékei is, tehát újra néptánc a színpadon. Tapsoljuk meg és széles mosollyal fogadjuk a Rozmaring táncegyüttest. Jacsiverus, 3 forint 20, 3 forint 20 jacsibe ára, leteszem az asztalára. 3 forint 20 jacsibe ára, de leteszem az asztalára. Hogy jacsibe, hogy 3 forint 20, 3 forint 20 jacsibe ára, de lecsapom az asztalára. 3 forint 20 jacsibe ára, de lecsapom az asztalára. Jacsiberus, 3 forint 20, 3 forint 20 jacsibe ára, de leteszem az asztalára. Kis Mariska mondja meg, hogy mi az ára, de lecsapom az asztalára. Hippi, huppi, hippi, huppi, huppi, a hippi, a huppi, hippi, huppi, huppi, a hippi, a huppi, a hippi, huppi, huppi, a hippi, a huppi, a hippi, huppi, huppi. A hippi, huppi, hippi, huppi, huppi, de a hippi, a huppi, mesül már a krumpli. A hippi, a huppi, yeah, hey! Dodó megy a verekbe, borsot visz a kezébe, üsd meg a Dodó
dobja el a korsót. Ez, megemez, jobban járja, mint emez. Ez, megemez, jobban járja, mint emez. Dodó megy a perekbe, korsót vissza a kezébe. Üsd meg a Dodót, hadd dobja el a korsót. Ez, megemez, jobban járja, mint emez. Ez, megemez, jobban járja, mint emez. Szívesen látom, Sári nem oda, ha beesett nem bánom, úgyse szívesen látom, Sári nem oda. A hordóban a törkű, vágjon beléd a menkű, Sári nem oda. Az én babám katona, azért vagyok én oda, Sári nem oda. Az én babám katona, azért vagyok én oda, Sári nem oda. Yeah.
Ők voltak tehát a Rozmarin táncegyüttes, a Kanizsa táncegyüttes utánpótlás csapata. Köszönjük, lányok, srácok, szuperek voltatok. Nagyszerű volt, köszönjük.